Ne menj az ajtóval elé most, létszik. You son of a bitch! Oké, most már oda mehetsz. Errefelé céloznak, igen. Ott kettő volt, egyiket kilőttem. Piros. Piros? Aha. Ott szemben, az sárga. Piros vagyok. A kolmára mennek először. Ez bőregyarog volt, nem? Hát ez... Aha, megvan, ügyes, a faszom volt. Láttam, hogy megy az egyik ablakba, és a másik közepébe belőttem. Oké, meg volt. Ott esik le valahol az első szorába. Igen. Cseréljünk hátra, nekem megy. Gyere. Ez fegyver volt öreg, ide hallottam a csattanást. Ugye milyen jellegzetes hangja van a fegyvertalálatnak? Aha. Sikisvár, ha futnak esetleg vagy valamit, azt a részlet nagyon nem nézem, csak a hetes próbálom. Oké, ez a fegyvertalálatot megint, de most föltette. Aha. Ott van a szemben, gyere. Ott 11-es, nézd az ablakon. Látom. Az. Az koppant. Elég gyönyörű. Töltötte, jó. Ott az ajtóban is mellette. Na, nézzetek, hogy a 11-esre. Jó, megyek tovább. Minden elmegyek, mert nekem ez már lehet, hogy közel van. Átszaladok.
Egy még átszaladt a hármasba! Egy átszaladt a hármasba! Ez mi volt olyan? Mi? Jó vagyok, csak már lőttem, aztán még nincs aztán egyet. Nem éreztem, hogy Hát adjuk meg együtt, az kész. Ilyen egyszerű. én kimegyek. Én is kivegyek. Nagyon szép ez a jószág, csak úgy megsúgom. Köszönöm szépen. Add nekem, köszönöm. Egy 400 000 forintot kérek érte. Ennyi? 400 000. Na elmész a picsába. HPA. Az önmagában vagy 250. Már bocs, ha ilyen vacak, akkor nem is kell. Na ugye, csak a faszett $300 fölött van. Gyere itt fel egy gyógyszereket. Igen. Kicsit ellenőrzöm, hogy ott szemben az ajtó. Ah, látom. Kicsit messze van. Messze van azért. Meg volt. Szép. Hetes épület. Ó, kívülről, hajolgatnak. Kint az egészen a szélén. Visszahúzottak, ketten voltak. Oké, elment. Még ott van, csak most nem fog rád lőni. A találati jelzőt föltette. Akkor annyira elzavartam az ablakból, hogy a visszaállóig. Közel lőttem az ablakba a mukit. Ha kell most az ablakban, az a sniper, ott nézelődik. Aha, ott áll az ablakban, te látod? Kijöttek, jó. Na, jönnek újak. Akit kilőttél, amögött van még egy. Aha, az már a tiéd. Visszahúzódott. Most már nem. Most már meghalt. Ez piros, azt kell már csak. Ó, akkor vegyek. Azokkal mi van, élnek még? Azt megmondhatod, hogy halottak voltak-e, mert ott nagyon beszél. Akkor lelövöm, kész. Nem adta meg. Ott a szervező mellette, úgyhogy biztos, hogy halott. Nagyon az általában itt ezen a... Nem, hát hátba lőttem, azt a szervező ott el mellette, tudja, hogy halott. Valamin vitáztattak. De figyelj már, előtted szaladt át az ember, megforgatta a zászlót. Itt volt. Na? Mennyi BB-t áldoz be? Ennyi. Kilőttem a mukit. Ez egy kemény akció, jöhet lett volna, ha elkapod. Valaki most szemben vannak ott olyan, megpróbált átszalni. De hangos mi? Átszaladt jobbra egy, kettő.
Megvan? Gyere, itt még van egy. Oké. Arra már nincs annyi. Akkor csak dobj egyet, meg csak 2-t vihetsz ki. Kösz. Dob ki! Hogy dob ki? Nyolcasban vannak. Dobd el. Köszönöm. A bombával? Igen. Aha, de sikerült a 20-17. 20-17. Igen, és akkor most jön a 6-os, Megvan aztán majd a én a 13-as. 6-osban nem tudtunk még bejutni. Jó, érte. Ó. Piros vagy? Nem látszik, maradj ott, én állok vissza, jó? Igen, hát te jobb helyen vagy, mint én. Na most én piszkáltam föl őket idegileg. Ötös épületben sokan vannak, meg kívül is. Ma kívül egyel kevesebb.